Jaj, bazd meg. Azt hittem már ezért köverállít. Mert így már érzékel egy sötét van. De föl kellett váltani. Nyomatékból. Nem ám kiforgatja a kettes, nem, fölvált. Nem. Az még ott kiforgatni. A Volvo-nál volt ez. Ott nem kellett forgatni, ott fölváltasz. Ha nagyon alacsony a fordulat és fölváltasz, jobban húz. De tudod miért? Persze, hát mert... Alapjáratom alapján. Igen. Mert 1000 és 2000 között nem megy az autó. Rárepülöl a sorra. 250 is. Milyen úgyis. Miért váltasz el? Milyen perfekteket tolsz le. És ennyi a Csabi, ez nem marad, ennyi. Ennyi, hát és még forgatni se kell, érted? Ez a szégyen. Ez a szégyen! A 2000 alatt elvált, ezt legyöpje. Ez a szégyen. Végig csak a nyomatékon hagyjuk a gépet. Nehogy már. Itt pedig csak kb. 40 lóerő tud az autó. Még annyit sem. Mi? Ez mit akar? De ez is érdekes, hogy ezt az esőt már nem Spini, hallod, a Spini az itt lakik, vagy a lehet, valamelyik, figyelj, valaki mindig biztos, itt áll. Na itt egyébként itt, ahol... Vagy az Urbán Niki, vagy itt valami van, mert ide bazd meg, ide zarándokolnak. Aha. És itt volt az, amit meséltem, hogy jövök haza bazd meg, és vagy 10 ilyen ültetett állat. Tudod, ilyen oktáviák, passzátok, borák, ventók, ilyen golfok, mindenféle. Ezt tudod, itt hesszeltek. Nem tudom, itt valaki lakik, tudod, hogy itt valaki van, mert... Vagy itt valami műhely van, én nem tudom, műhely, vagy csak lehet egyszer láttam ide bemenni az Unikit is, meg a Spiniket. Lehet, hogy a Spiniek itt csinálják ezeket a dekorgeciket, vagy valami, mert valami itt szerintem van. Vagy nem lehet, hogy ezek a furujás gyerekek, vagy hát de azok itt laknak, csak nem öttel feljebb, hanem lejjebb a házak fel. Ja, értem, aha. Amen, faszéresi. Ezért mostam le ezt a kocsit. Régi Passat, vagy Vento, vagy mi a faszom. Hát, ez lehet Passat, vagy mások. Értelmes autó. A Jollyék felé. Ingyen adnák se kéne. Hát jó, figyelj, egy 20 éve az nagy király volt, hogy ilyenje volt. Akkor ezek mentek. Kürtös kalács, lángos. Úsztuk. Ne, ott állsz. Itt állsz. És mennyivel jobban néz ki, mint az Octavia Combo-ban. Ezen nem minden. Könyvelő. Ide a törvényen kívüli helyre állunk. Szíves mindjárt csőz. Ne, figyelj, gyorsítő is. Aha. A fasz. Fasz torta. Menjen
Hát nem tudom, de nem értem az meg, mert én sem nem tudom, hogy mi azért is mondom, biztos hogy... ez a szar. Ez volt itt a bűz. Lehet. Pedig figyelj, nem, amúgy valami... Kurva ide, látom a leheletemet a kocsiban. Jó. Az a baj, hogy figyelj, belső keringetőre van direkt nyomva, de valami van még mindig bazdmeg, mert így gőzölög, és az a vicc, hogy elvileg ugye ki van cserélve a tömítés, csak lehet, hogy még valami geci olajtot, hogy ilyen olajfolyás még van ott valahol ott a csonkon, lehet, hogy magán Jó, a csonkon. valami. Szerintem az lehet, hogy a csonkra ráfolyott, és ezek a faszok azt már nem tisztították le, csak tud magát a hengerfejet, összelepfejelet, meg ilyenek. Csabi, gyerek! Funky! Alig van fordulat. Mad Max! Alig van Mad fordulat. Max! Ja, 143 000. Úristen. Mad Max! Ezért jobb a Suzuki. Itt van fordulat. Jó, de hát ez annyival kevesebbet is pörög. Most az mennyi? Az 6 felett forog, nem? 6 félnél van a tiltás, nem? 6008. Ott van tiltás. Aha. Igen. Ha 6 félnél még forog. Ja, hát akkor meg végképp. Hát akkor Ilyen 6-8-7-be beleüt. No, hát akkor azért bazd meg. Akkor azért. Most ennek. Ez annyival, hát ez 6000-nél tilt bazd meg. Csabi, gyerek! De nem ám ilyen 20-szal, kb. 20-szal kéne itt most végig mennünk. Úgy lenne buli. Itt szoktak amúgy a geci lelvák, tudod hol szoktak állni? Itt ezen a járdaszigeten, itt fasztestűek. Ezért visszaszoktam ilyen 100-as tempóra, visszaszoktam azért mindig lassulni. Mi többen szoktál menni, mint 100? Hát 110 az meg itt a megengedett. Csak itt ez egy 90-es rész. És te nem takarékosan jársz melóba? Ne! Ugye 110 arra? Hát itt annyival megyek, amennyivel lehet. Hát most városba se 30-szal. 80-nal kéne itt menni 80-nal. Hát jó, ha 80-nal igen, hogyha nincs benne bugi a testben. De most már nagyon meleg van. Ja, ez a vicc, tudod, ezt tudálom én is. Most már nagyon meleg, ez a szar. Clearness mixer. Mi lett volna, hogy hagytad volna forogni? Így. Lehet, hogy még tempó is. Itt még azért van élet ilyenkor. Valami jobban van élet itt még. Ne húzd el a szabokat, megfogy a kezed. Jó, de közben meg fűtök is, csak hogy az a baj, hogy ilyen elbaszott bazdmeg, lepárásodik a gecibe. Akkor valamit oldjunk. Oldjunk meg. Éjjeli műszakban jönnek a népek, én meg tüvegedek. Csabi gyerek mögött is jön valami gép. Valami autó. Jülik Strasse. Jürlik. Rumpfos. This is White Castle.
City of Sin. Mi van itt? Mit csináljuk a ciklán? Mi folyik itt? Gyöngyös potán. Ekkora gumja van, bazd meg. Minek? Busznak, figyeld ezt a véget. Hát ez ilyen 350 szék kipubék. Igen, gyerek. Ez komoly, azt kéne az asztrál is. Igen. Azt köllött. Megtaláltam jó fogást. Hogy kell fogni jól az iPhone-t. Kebe. Nem figyel. Csubi mögött jön a autó. Valahogy boxolunk el mi is, mint a szemét, olyan füstjön át. Az jó. Füstben az erő. Akkor ez egy jó szakasz. Itt mentetek onnan, egy X tempót. Ja.
Mit kiszálljak majd? Ja, itt lehet, hogy meg kéne állni. Ezt nem tudom dobni valami. Jó, van csak az üveg nagyon visszaveri a fényt. Hát igen, ezzel nem kéne vakúzni mondjuk. Hátulról jó. Hátulról meg jó. Milyen kanyarodás? Aha. Ez meg lefullad a kocsi. Te tudálták? Nem, ő. Dudálgat, Oli. Hülye BMW-s. Ugye mindjárt megint megáll, hallod. Egyszer csak azt veszük észre, hogy az azt hogy Szikrázik az alja. Fiúk, meleg van! Eltehetem a következő cruisingra, mert a Mercit kell hoznod. Akkor tudod mi lesz? Ne, milyen kanyart nem futtalak? Motherfuck! OBS. Na azt hittem kivágva az meg, úgyhogy rákészültem a nagy tempóra. Én is azt hittem. Már igen. Gannas faszok vagytok.